Sziasztok, Anzsi vagyok! A mai videóban megmutatom nektek, hogyan készül a hagyományos mézes krémes. Ezt a mézes krémest nem szabad összekeverni a grízes mézessel, ami már megtalálható a csatornámon. Nézzük is, hogy hogyan készül. A mézes krémeshez szükségünk lesz először is a tésztájához 50 deka lisztre, 10 deka porcukorra, egy kis kanál szódabikarbónára, 2 egész tojásra, 10 deka vajra, 4 evőkanál mézre, és körülbelül ugyanennyi tejfölre, ezt majd meglátjuk, hogy mennyit fog fölvenni. A krémhez szükségünk lesz 2 evőkanál rumra, 20 deka vajra, 3 púpos evőkanál lisztre, 15 deka porcukorra, 3 evőkanál sima cukorra, 1 evőkanál vaníliás cukorra, 7 deciliter tejre és 3 tojás sárgájára, a lapok közé pedig sárga barack lekvára. Kezdjünk is hozzá. Első feladat, hogy a lisztben elmorzsoljuk a vajat. Mivel az én vajam hideg, ezért most le fogom reszelni, és egyszerűbb lesz elmorzsolni. Meg vagyunk, hozzáadjuk a porcukrot, a szódabikarbónát, a 2 tojást, valamint a mézet, és a legvégére hagyjuk a tejfölt, hogy abból liszt és tojás nagyság függő, hogy mennyi fog éppen kelleni. Úgyhogy én most így a felével kezdek, és majd meglátjuk, hogy alakul. És ezt most egy jó kis tésztává összegyúrjuk. Hogyha ez megvan, mérleggel lemérjük, és 4 egyenlő részre osztjuk, majd pedig betesszük a hűtőbe pihenni, amíg megfőzzük a krémet. Először is a 3 tojás sárgáját kikeverjük a 3 evőkanál cukorral. Egyből ebben az edényben keverem, mert ebben is fogom megfőzni a krémet. Hogyha ez megvan, hozzáadjuk a vaníliás cukrot, a lisztet, ezt elkavarjuk, és folyamatosan adjuk hozzá a tejet is. Na most lehet kavargatni. És ezt a legalacsonyabb lángon elkezdjük krémmé főzni. Amikor már így érezhetően krémesedik, akkor abban ne hagyjuk a kavarást, mert azonnal csomósodik és leragad, úgyhogy ne hagyjuk abba. Amikor már nagyon-nagyon krém állaga van, akkor kapcsoljuk le a gázt, és most adjuk hozzá a rumot. És ezt most hagyni kell szépen kihűlni. Utána folytatjuk. Hogyha pihentek fél órácskát a tészták, akkor levágtam egy 20x30-as sütőpapírt, és erre fogom kinyújtani, erre a méretre. Ha pedig megvan egy lap, azt egy tepsinek a hátlapjára tesszük, és 180 fokos sütőben körülbelül egy ilyen 7 perc alatt megsütjük. Amíg az első sül, nyújthatjuk a következőt. Meg vagyunk az első lappal, akkor beraktam a másodikat, és ezt most áthúzom egy tálcára. Óvatosan, mert nagyon meleg. És nyújtom a következőt, rakom be a sütőbe, és így tovább mind a 4 lapot így megcsináljuk. Amikor már a krém és a lapok is kihűltek, akkor a vajat elkeverjük a porcukorral. És ha ezzel meg vagyunk, akkor a krémet is beletesszük. Én most ezt a felső részt lehúzom róla, és csak magát a krémet teszem bele. Ezt meg majd megeszem külön. Ha meg vagyunk a krémmel, akkor a lapokat egyformára vágjuk, és beletesszük az első lapot egy 20x30-as tepsibe. Úgy kell kibélelni, hogy két oldalon kilógjon, hogy ugye könnyen ki lehessen majd emelni.
levettem az összes lapot, az majd lesz az alja, és ugye ezek nem kemény lapok, egy éjszaka alatt meg tudnak puhulni, tehát ezt én így szépen egyenesre vágom mind a 4 oldalát. Tehát az első lapot belehelyezem a tepsibe. Úgy. Meg a maradék darabot is. És erre jön a fele krém. Erre jön a következő lap. Erre jön nagyjából 3 evőkanál lekvár. És szépen elkenjük rajta. Teszünk rá körülbelül 2 evőkanál krémet. Ezt is itt ide kenjük. Erre jöhet a harmadik lap. És erre jöhet az utolsó lap. És most, hogy az összes lap és krém és minden benne van, a tetejét kicsit nyomkodjuk meg, hogy körülbelül egyforma legyen mindenhol az eloszlás. És ezt most lefedve tegyük be a hűtőbe egy éjszakára. Ez az egy éjszaka az kell neki, hogy átpuhuljanak a lapok, és megdermedjen a krém. Na, egy nap után kiveszem a tepsiből a mézes krémest. Azért jó, hogy hosszabban hagytuk rajta a sütőpapírt. Ezt körbe akár le is lehet vágni. És akkor most a tetejére olvasztott csokit fogok önteni. 10 dekát olvasztottam meg, és ezt fogom rajta eloszlatni. Ha meg vagyunk, hagyjuk megdermedni a csokit, aztán pedig szeletelhetjük. Akkor egy forró vízbe mártott késsel felszeleteljük, ha a csokoládé megdermedt. Felvágás után így néz ki a mézes krémesünk, úgyhogy már is meg lehet kóstolni. Elkészült tehát a mézes krémesünk. Összességében ugye nagyon hasonlít a grízes mézesre, viszont ugye ebben nincs gríz, úgyhogy azért csak simán mézes krémes. Tehettek bele egyébként több lekvárt, kevesebb lekvárt, ahogy nektek jól esik. Na, jó étvágyat nektek! Egy napot mindenképpen érdemes a hűtőben tartani, hogy jól összeérjenek az ízek, de igazán csak a második nap után lesz nagyon-nagyon finom, úgyhogy érdemes így kalkulálni. Ha tetszett a videóm, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, és nézzétek meg a karácsonyi lejátszási listámat, hiszen ott további ötleteket találhattok. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!